A titkosszolgálatok nem tudnak semmiféle konkrét szervezkedésről, amely fenyegetné a párizsi olimpiát. Ezt a francia belügyminiszter mondta 2 nappal a nyitó ünnepség előtt, és hozzátette, hogy minden elképzelhető eseményre felkészültek. A hatóságok átvizsgáltak legalább 1 millió akkreditációs kérelmet, és valamivel több mint 4000-et elutasítottak feltételezett szélsőséges politikai nézetek vagy iszlamista kapcsolatok, illetve kibertámadás vagy kémkedés veszélyére hivatkozva. Gérald Darmanin elmondta azt is, hogy nem csak a francia hírszerzésnek, hanem más államok együttműködő szolgálatainak sincs információjuk arról, hogy akár terrortámadásra, akár más természetű rendzavarásra készülne bárki. Rendkívül éberek, a leghalványabb jelre ugranak, de egyértelmű fenyegetés pillanatnyilag nincs. Az ukrán sportolók biztonságát külön intézkedésekkel szavatolják, miközben a rendőrség 35 ezer emberét vezényli ki Párizs utcáira minden egyes nap. A pénteki nyitó ünnepség idején ennél is több, 45 ezer rendőr lesz szolgálatban a francia fővárosban.